Budapestnek híresen jó a villamoshálózata. Itt van egész Európában a negyedik legtöbb sín lerakva, és egész világon itt használják a legtöbben a villamost. Évente több mint 330 millió utazás történik, ami egy gigantikus szám. Tehát hogyha azt jelenti, hogy minden embernek Magyarországon átlagosan 33-szor kéne villamos utaznia, ami nagyon-nagyon durva. Ez egy nagyon-nagyon jó rendszer, sok ideig kellett ezt így építeni, hogy ez ennyire fantasztikusan működjön. Sőt, a 70-es években nagyon-nagyon sok villamos le is bontottak. De erre majd visszatérünk. Mindenesetre a mai videóban el szeretném mondani, hogy milyennek az eredete, és ez miért lett ennyire fantasztikus, és hogy milyen volt az elején. És kezdjük úgy a videót, hogy elővesszük a jó kis időgépünket, és visszautazunk pár száz évet az időben. Mondjuk úgy 1966-ban, amikor megnyílt az első lóvasút Budapesten, ami az embereket a Kálvin térről vitte Újpestre. Óránként járat, és népszerű volt. A lóvasút az egy olyan fajta villamos, vagy villamos, igazán nem villamos, villamosnak az őse, amit lovak húztak. Nagy kocsi, sineken, és húztak a lovak. Mivel sokkal kisebb volt a súrlódás, ezért a lovak sokkal nehezebb kocsikat el tudtak bírni. Sokkal több embert egyszerre, és sokkal hatékonyabb volt. Már 1827-ben is kísérleteztek ezzel az ötlettel a pesti kőbányában. Ott az volt az ötlet, hogy leraknak egy 1 méter magas cölpeket, facölpeket, ráraknak fogarendákat, csak egyet, mindig itt sorba, és aztán elraknak egy ilyen kocsit, amiről két oldalt lóg le a szállítmány. Középen van egy kerék, és két oldalt így lemegy. És ez közben sem működött. Egyrészt, mert ez egy nagyon-nagyon jó példa arra, hogy hogyan lehet valamit túl komplikálni. Viszont egy év után az egész becsődölt, mert nem voltak elég erősek a facölpök ahhoz, hogy elvírják a kocsikat a kövekkel, és összeomlott az egész. 1845-ben megépült az első lóvasút Magyarországon, ami nem városi tömegközlekedésre volt használva, hanem Budapestről ment Pozsonyba. Mert ugye az osztrák-magyar monarchiában össze akartak kötni Budapestet Béccsel, és ez volt annak az első része. Később az emberek feltalálták a gőzmozdonyokat, és rájöttek, hogy azok sokkal jobbak, mint a lóvasutak, mint a lovak, sokkal gyorsabbak, meg minden. Úgyhogy elkezdték ezeket használni. Viszont a Budapest utcáira nem rakadsz be az Andrássy útra egy nagy gőzmozdonyt, tehát maradt a lóvasút. Most itt vagyok Zugligetben, az egyik volt lóvasútnak a végállomásánál, és az épület miután csomó csöves tanya volt, most egy szép kulturális központ. Látszik, hogy mennyire fontos volt ez a hely. És ezt mondom, ez egy időhely volt, és ide is ilyet építettek. Az első villamos Budapesten 1887-ben kezdte meg a személyszállítást. A Beresek egy ilyen próbajárt volt Király utca és a nyugati pályaudvar között, és ilyen nagy körúton haladt. Ennek a villamosnak különlegessége, hogy ez már elektromos árammal ment, és hogy a város nem engedélyezte a felsővezeték építését, mert hogy csúnya, amivel teljesen egyetértek. Ezért a villamosnak egy harmadik sínről kell szedni az áramot, ami a földön volt. Lényegében, mint a mai metrók. Meg ez a villamosnak még a nyomtáva csak 1 méter volt, vagy azért nem tudom, az ilyen vonatos nerdeknek 1000 mm. És az nem az, ami a mai vonatoknál egészen mindenhol elterjedt, az 1435 mm. Az első olyan villamos, mint amit ma ismerünk, az Egyetemtér és a Fiumei út között szállította az embereket, és 2 évvel később, 1889. júniusában indult el. Ezután pedig kibővítették a lóvasútvonalakat, lecserélték villamosokra, minden bővült, egyre többen használták, egyre több vonal volt, minden évben új dolgok nyíltak. És innen a lóvasúttól is kibővítették ezt a vonalat egészen ott a Libagon kicsi túlig.
ahol egyébként ma is látunk 2 sárga villamost, most mindjárt elmegyek. És nagyon nagy siker volt.